Sziasztok, én Terkent vagyok, és ebben a videóban Hunter kolódvágyozni fogunk, amiben elkezdjük ezt az új pályát, ami nem más, mint a tornasín, ami Scotlandon, magyarul Skóciába játszódik, ahol szokásos európai állatok, reddír, felúdír, és még sok minden más, például whiteboard jelennek meg, és nagyon sok az egyes, ami azt jelenti a kicsi szintű, ami jó sok madárral, és még jó sok emlőssel jár. Szóval lássuk is neki a helynek. Kíváncsi vagyok, ez a legújabb pálya. Mondom, ezt akkor hamarabb azért ki akarom játszani az összes többit. De új pálya, mert szerintem ez mitől különbözik egy régi egyedül. Ezt már tudjuk hasonlítani például a Yukonbelihez, amin az előzőnek voltunk. Welcome in, weary traveller, to Wheel Mind. Myths and monsters, from Roan's doorstep to yours. Home of the Whispering Stone, our fatty, and even a few wild haggis, if you can find them. Wild haggis. What are you doing, big man? I'm supposed to let his podcast finish. But I can do a better job, so let's give it a go. This one's Tornashane. 25 years I've been here. Seen a few suns setting over heather seas. Seen 1,000 more eyes, mind. Sure, I'll see 1,000 more. Grouse come, grouse go, pheasants dodder, and the brightest plenty of them. But this place is proof that what's old is new once more. That's not quite the whole story, though. There's a lot we want to leave in the past. Everything is hand-picked or weeded out with care. See, whoever you are, wherever you come from, you got the right to roam. It's the law. But round these parts, we have a much more, relevant set of rules to live by. Mine. If you follow them and give everyone else the chance to know, you'll always be welcome. If you dinna, you'll be begging for something as simple as the wrath of God in you. All I'm saying is, a new sun is rising here in Tornashane. Dinna miss it. No. Alright, Val. We'll chat later. But first, let me stick the big man's podcast on. Welcome, weary traveller, to Tornashane. I'm Laird of the estate, Roderick Rowan, but you can call me Roddy. Where do we begin? There's so much for me to share. They say a picture tells 1,000 words. Then a good view surely says 1,000,000 more. So let's start there. Pont arra kell menjek? Pont arra kell menjek. Akkor nem indulunk a Watchtowerhez. Szép pálya. American mink. Na már itt is vannak is minkek. Felúdírek. Alright, pal. I'm banned from the bingo halls round here. No skin off my nose, they're low-stake games. So I made one of my own. Spot every animal in the park and I'll drum something up. Mennyivel szebb pálya, már olyan sokat ki lett dolgozva ez. Növény, sűrűség, blokkok, minden. Ezeket nem tudok szeretni, hogy így pattogunk rajtuk. Deer stalking is a speciality of our reserve, and any hunting trip up here wouldn't be complete without it. So, here's what I'm saying. 3 different deer, 3 different ways, 1 hell of a challenge. Get me a roebuck under 30 metres, a fallow buck from a crouch, and a red buck with a single lung shot. Sort those out and your prize is in the post. Na ez mennyivel jobb már, na ez. Na ez nagyon jó. Ez küldi, ezt nevezem küldinek. Hát ilyen küldi lehetne az összes pályát. Tesztpokolok, megcsinálom. Nem kell a többivel szenvedjek. Telefonon akkor őket el is fogadni.
fegyverjem azokat meg bemutatom, most még elsőnek is. Nézd meg ezt a kilátót. Vagy már lett őket. Szóval egy ház meg ott, ez a ház, ezben levünk meg később, összesen menjünk el oda. Ahhoz a helyhez. Úgy közben nézelődjünk. Ez szép táj, ez is kellett már az európai környezet, mert régen voltunk már európai pályán. Felódír, egy easy, akkor farmoltunk már. Nehéz lesz beszkopolni egy erdőbe. Ezt a minket, az biztos. Very old. Na menjünk közel az outposthoz. Még ilyen helyen az erdőben nem tudunk lelőni, mert annyira kis állat az, görény. A görény meg a görény között nem a különbség. Egy flinget. Menjünk akkor oda a házhoz. Na hát, és akkor meg is érkeztünk ebbe a kastélyba, ez szinte lesz a házunk. Azt kell még egy jó kis ház, nem azért mondom. Egy kastélyt. Nézzük. Aztán megnyújt a nyakuk. Ez a mi kis szekrényünk. Ott van az ágyra itt. Minden nem mosogat megint. Akkor fel kell venni ide a harmadikra. Milyen állom. Jó, szóval minden. Még egy szoba, egy fürdőszoba. Aztán van minden. Szétnéztünk. Én oda felmegyek még, esküszöm.
házat adunk? Ugye ennyi volt, hogy felfedeztük? Nem az hozzányújtunk az ajtóhoz. Itt is vagyunk. Tovalos ígyben. Szépen. Látok, és hát fegyvereket is be is mutatnám a fegyvereket. Ahogy fel tudok állni. Ez úgy jó lesz. Na, itt vannak a fegyvereink. Beállítottam. Ugyanúgy rendkívül, ez jó szikadéra is, és azért hoztam. Ő itt. Felódére jó. Másra ide nem. Ő whiteboardra, és tulajdonképpen ezeket a nagy állatokat hívom csak. Itt van ez a fegyverünk, ez mondhatni majdnem free fegyverre. Ezzel fogjuk lőni a egyestől nagyobb testű állatokat. A disznókon és a reddíreken kívül. Itt van ő itt, Martinsen. Ez ugyanaz a fegyver, ugye nem változott, mert nagyon sokat, nagyon keveset lőttünk vele. Szóval őt is még használjuk. Itt van a 22 LR Shadow, ugye? Ő viszont nagyon nagy szerepet fog játszani. Mert hát sok a madár, sok a mink, sok minden más. Kis görények, és hát ehhez kell. Ehhez kell. És a shotgun, ami ugye nem maradhat ki, valami elrepül, pusztítsuk is egyből. És ez lesz, ami többi is setepünk erre a pályára. A pálya az jó nagy, szóval elindulunk egy valamelyik irányba, például induljunk el. Hát kezdjük el küldik, megnézzük milyen küldik vannak. Hát, hogy nearby lookout point. Ott voltam. Jó, akkor sorra gyorsan vissza felmegyünk. I'm sure you're impressed. You should be able to spot Kaishel and Ellen from where you're standing. Which is where you'll be heading for your first taste of what you'll be hunting. And more importantly, our hospitality. Az jó. Na hát akkor van idáig mondom eljöttem. Most már sétálni. Haggis, the most elusive quarry of the Highland Hunter. A majestic beast found only here in Scotland. Ezt a haggis nagyon mondják. Typically, one leg is longer than the other to aid them in scampering round mountains. Which makes breeding a challenge, so they requisition the help of an opportune hillock. Regardless, in just a few days, you'll join the ranks of the truly legendary. But first, all you need to join is us for dinner. Akkor megérte visszajönni. Vissza kell jöjjünk. Allo, since you're out and about, reckon you could take a few snaps for the site? They don't have to be good, they just have to be. So no worries if you shoot photos like you shoot your haggis. Right, hope you liked your haggis. I'm Isla, the gamekeeper here at Tornasheen. I trust you're brought to pop his podcast on when you need to. I'll be about to keep you in the real world. Suits me, I can do some actual work while Roderick's on one. Anyway, next step's the tour, so tune into episode 2 whenever you fancy and give me a shout when you're done. Designing a website doesn't have to be a myth with Circle Junkie, who are the sponsors of today's episode. The haggis is an elusive and wily beast, hunted for its tasty flesh and thrilling chase. Even the finest tracker can head home empty-handed. However, you have the very best in the business. Available wherever good podcasts are found. First things first, you'll need a lure. Cheese, chips, and curry sauce. Or a bagpipe cola should do the trick. Ott van nem, úgy itt is van, nem? Nem az a fújó hangszer, ami van, hogy itt. Amúgy, hogy oda kell menjek pontosan. Hogy gyorsan megnézem. Úgy elmegyek, hogy van. Itt. Nem.
tisztelt. Na menjünk akkor oda. Pigs can be a right menace when the fancy takes them. Too fat lady! Nah, that's a wee road dear. Best to keep your distance. Yep, that's our body, Gapper Gailey. No many to go around, so chill out, alright? Nagyon akart összejönni, de ő kapta. Gold lett. Majdnem diamond, hagyjad már magad. Szép kis siker. Vagy tetszenek ezek a madarak amúgy. You'll struggle to find Sika deer south of the border, so enjoy them while you're here. Az mi ez a borz? Badgers are missiles made of beef. Na, itt is vagyunk. Beautiful. Now that's the sound of rebellion. Haggises love that noise, so I'm sure one will appear any second now. Dun, dun. Dun, dun. Well, better go have a look. Szikadér. Hát akkor most megyünk, akkor heggiszeket vadászni. Én a rondó vagyok. Itt a lábnyoma. Hey, pal. You're saying you found haggis tracks? No harm in following them, I guess. Wait until Roderick hears about this. Főleg kíváncsi ezeket, hogy tényleg lesz egy egész, vagy nem. Okay, and now you've seen the thing, let's have a look-see. No movement. Put a bullet in it. Kettes? Biztos. Well, I'm not so sure the haggis you shot will taste so good. Still, there's more where that came from. Hát voltak.
Well, hikers have been telling me there's a din coming from Piper's Pit. It's probably nothing, but I'd appreciate if you could get a look. And because I'm contractually obliged to mention it, your man has a podcast episode on it too. Cheers. The Phantom Piper of Tor na Shean is a tragic tale of times gone by. A lone child trapped in the dark, plotting the way for a horde of men above ground, alone for all eternity. Some say when the night is still, you can hear a wobbling above the muir. Little Rabbi, loyally performing his duty in the next life, a service for those who have long since given up on him. Na itt is van a ház is amúgy. Szokásos kis ház. Itt íroz, nem mondjuk ez itt. Semmit itt nem értem miért van. Le van pukkanva a hely, nem azért mondom. Milyen háza itt? Az jó furcsa egy háza, nem azért mondom. Van ez a ház? És akkor én most ebbe fogok aludni? Mi történt? Itt van félig hagyvédűz. Itt a puska. Menjünk tovább utunkra. Na, meg is jöttünk. Ez meg mi? I know that key ring. That's Al Tam's down the pub. I'll give him a ring. All right, big man. What's good? All right, Isla. Are you down a hole by any chance? Yeah, Rory's sick of me. Aye, well, nah. Just letting you know we've got your key ring. We'll chuck it down. Oh, aye. I wondered where that had gone. See you down the hinds. Cheers now. All right, bye. Chuck down the key ring for the good man, if you please. Tehát akkor tulajdonképpen... Ez kell, ez a kulcs, és akkor... Még le kell dobnunk ezt a kulcsot. Well, fancy that. It was just Al Tam doing his pipes down the hole because his lad had it up to here. There's that mystery solved then. No beasties this time. Ezek feladatos készen van. Hát itt innen menjünk arra az úton tovább. Alright, pal. Hope you're pro. Good job on the whole stuff and that. Anyway, shepherds on the estate have come to me complaining saying their sheep are going missing. Now, I don't have a Scooby. Only a handful of wildcats around, and unless the badgers are on the gear, it is no them. I haven't a Scooby as it stands, so reckon you could take a look. Oh, and of course, wee Jobby has his own notions and a podcast on the matter. Says it's a catchy. He's a ball-bag, but I don't hate the way he looks at the world. Leaves room for people like you and me to do the hunting. So, let's try luring this beastie with a deer or something, and while we do that, get to the bottom of this properly. Ez is megteszi. Hoppá, egy kis hátat felállítottunk. De ez jobb, mint a... Miről bepakoltuk. Úrszín papucs. De van itt minden. Azt hiszem, minden van itt.
Akkor menjünk tovább arra a helyre, és útközben majd el kell majd ejtenünk egy állatot, valamilyet. Menjünk akkor arra, vagy... Na várjunk csak, le fogunk lőni egy nyilat. Lény, de merre mentek? Ez meg lett. Gold lett. És de szép nyúl amúgy. Nagyon szép nyúl. Ez eskü tetszik ez a nyúl. Milyen kis szép már. Mekkora ilyen kis feje van. Meg lett a B. Ez hamar meg lett. Alright, now shove a GPS in the meat and pop it where the sheep went missing. Can check your boy's podcast if you feel like it. Although the Scottish wildcat is rare, the kitschie is a constant threat to everyday life. A trickster fairy taking the form of a huge cat, larger even than a big dog. It causes perpetual havoc, stealing souls from the deceased before they're claimed by the gods. The antics of the kitschie force families to carry out the fellferðelések, rituals to distract the kitschie, such as playing games, making a racket, and watching over the body until it's buried safely. Szerény. Survive get search where the sheep remains. Ez merre van? De arra. Jó messze van, mondjuk. Hát jó, nem a fegyver. Tényleg szeretném lőni. Ez jó lesz? Ötből összeeső, szerintem szívet kapott. Ez jó ez a fegyver amúgy. Tetszik is a kinézete is. Hogy figyelt. Hát időt kapok, majdnem szívet. Jó. Egy rókával kevesebb. Gyorsan lépcsük a 22-essel. Ez esett. Ezt kapta. Tehát mind a kettő kapta, jó. Kapták azért. Szívet, rendesen. Igaz, egyből itt esett el? Mind a kettő elrepült. Na nézzük. Ez egy csiket, vagy egy fajd. Gold. Red. Ezek így néznek ki direkt? Ilyen színűek amúgy. Gondolom a red green az red amúgy, tehát hogy... Merre ment a másik? Merre? Nem repült messzébb is. Light brown. De kis szépek. Szép kis állatokat biztos. Folytsuk tovább akkor az utókat. Na meg is jöttünk erre a csodálatos helyre, és megint egy szép kis világú. És tája szép. Csodálat, milyen mocsár van ott. Ezek ilyen elsüllyedt, ilyen kicsit pixelesek. Földek, vagy mik azok? Nézzük, ház van erre. Van, amúgy nem sok ahhoz képest. És arra lefele kell mennünk.
Induljunk meg akkor arra lefele. Közben szétnézek, van-e valamilyen állat. Nagyon látok állatot? Na mindegy, menjünk tovább. Na és akkor meg is jöttünk. Ez a csodálatos helyre, ami ugyanúgy, mint egy parasztház. És itt a kandallónál tudjuk ezt megtenni, ezt. Jó. Jó voltam? Majdnem. Itt is vannak azért dizájnok, ez biztos. Hát és akkor meg is érkeztünk. Warning van. Ennyi bárány maradt itt, hogy... Igen. Well, while the cat takes the bait or not, have a little look around for some clues. Ugye, egy macskára vadászunk, egy vadmacskára. Ez eléggé nagy, hogy mi van. Those look like bird droppings. Not sure what kind from the photo, but they're big, so we're looking for something even bigger. Yep, keep at it. Reméljük, hogy nem lesz, csak mondjuk easy volt. Nem is volt olyan rossz. Ott is minor. Ródírek. Tire tracks, eh? Heavy duty ones too. Could have made off with a wee lamb or just for a drive. I'll look into it. Alright, good work. We have some leads. Now, back to check the bait. Ha nem lesz ott. Fogadni merek. Ha nem lesz ott. Here's a special challenge for you. Harvest 4 of each of our signature birds. Ah, the buggers hoofed it. Follow that GPS. Normally, we call the start of the grouse season the glorious 12th. Here, you're going for a glorious 12. Follow the GPS. Jaj, akadodzások. Igen. Volt pedig az elébb. És most akkor a küldi. Ezek jó küldik amúgy, ezek jó küldik. Akkor a GPS-hez. Nem az van kijelölve. Ez az? Egyre veszi, hogy a GPS. Gyorsan, akkor menjünk utána. Na és hát amúgy itt is vagyunk a GPS-nél elméletileg. Eurázsián Primárton. És akkor nézzük is meg, hogy mi az. Akkor eléggé pixeles, jól látom? Vagy csak úgy tűnt. I should have known. Heard stories of this up north. Eagles carrying off wee lambs. Well, we've been reintroducing them, and well, the livestock can't keep up. The eagles were here first, though, so I guess the sheep can do one. Makes sense that the old gods didn't suffer invaders, eh? Either way, we can let the farmers know as eagles they need to look out for. Well, all good, that'll do them. They're the size of bleeding barn doors.
Akkor ez a követési készen lett. Nem vagyunk itt, azt nagyon All right. Since you were such a big help with those eagles, I could use another favour. See, I was in the museum up the river and nipped in the shop on the way back. Oh, the Lord was gone. Had to have a round sausage. But more, well, also importantly, I've seen this before. Some roaster is planning a barbecue, or my name is Nyla. If they date in the heather, they'll burn a whole lot more than they squarins. I'll be combing the other muir, but if you could check the ones I can't get and steal the bombs brekkie, then I'd appreciate it. Akkor az lesz a következőink, és ez pont jó, mert pont arra van nekünk. Na most, hol van itt a ház? Gondolom ez itt a ház. Valahol. Jó, na vágjunk neki ennek az útnak. Ott pont van egy ház, elsők felfedezzük ezt a házat. Utána pedig majd oda megyünk. Most jelenleg ott a smoke. Tehát és akkor itt az egyik ház. És itt a másik ház. Ezek a házak egyre furcsábbak lesznek. Mi a cinematik van itt? Még azot is ezt a házat jelöltem ki. Na menjünk akkor. Ide gyors. És itt is vagyunk. Where there's smoke, there's fire, and I need that unquenched. Let's make sure it's really out with some water. Then you worry, it's no going anywhere. Spóroljuk el a tüzet. Alright, we pissed on their chips. Now we'll eat 'em tea. Take nae prisoners, and they're lornin'. Oh, bro. If you're gonna cook my breakfast in my park, there's gonna be consequences. Everyone has the right to roam, but the only person cleared to burn the muir is me. 'Cause I do it properly. Despite bombs like this one coming through, I actually wish Roddy cracked open the whole asylum. What's the point running the best kept private estate in the world if it's also the best kept secret? I need to work a deal with Navi down the shop though. Can't he be doing without my scratches and Lorne? Right, that's me. Later then. Készítsön ez a küldetés. You know the drill. We've had hunters whinging, saying the stone is whispering, spooking the deer. Well, since you've done such a good job with the other stuff, I'd appreciate if you could give this a look too. Na jó van. Közben a következő küldiket amúgy. Visit the Whispering Stone. Az pont a másik oldalt van. Addig szerintem felfedezem ezt a helyet. Gondoljunk el akkor. Na, meg is érkeztünk. Erre a csodához. In the grasp of the Whispering Stone, the half-light flickers and sputters. Where the worlds come close and travelers find themselves trapped. Those begging to hear the voice of the one they love can cup their ear to the rock and listen a while. But whose parting words they hear is a mystery. Indeed, it could be better to hear nothing at all. Right, let's have a look. Hey, while I do, reckon you could do me a solid? Brush away the moss on the stone there and snap a photo. The website could do with a wee spit and shine. Looking like teletext the new. If you mind that.
Így szólhatok, hogy jelenletek közelről fel. Na jó, ezzel az a küldetés. Rush the most. Ennyit kellett. Oldani kell a lefotót. Take a photo of the old carving. Jó. Old carving, akkor erre a szodára is. Right, everything looks in order. People have been saying that the deer have been acting a bit funny though, so we'll check out a few in the wild and all. Jó, ezt kiveri. Na, tehát akkor közelbe kell egy deer behavior, tehát hogy tulajdonképpen nyomót, mert mi ezt egy szarvastól közelbe. Looks good to me. Day one down for science. Well, you're a hunter, right? Not a scientist, so do it for hunting. Most nem vettük le, mert azt nem egy gyorsan lehet intézni. Eltaláltam elég rosszul, eléggé rosszul. Kapni fogja, csak nagyon messze ki. Nagyon elrontottuk. Nagyon fogom is szenvedni, de ez csúnya volt, de hát nem tudtuk, hogy le kell lőni. Menjünk oda hozzá akkor. Hát és akkor itt is van a szarvasunk. Aki feküdt. Igen, ez nagyon csúnya volt, meg se nézzük. És akkor ez is küldetés is kétszer van. Okay, now. There should be whispering from the stone. Not expecting much, mine, but at least you found a nice deer. Hát, sztózás. Search the area. És itt is vagyunk, nem tudom, mit kéne itt keresni. Oh, you hear that? Oh, where's that coming from? Ja, hát. With some headphones and... Sounds like Roddy's podcast. No wonder they left them behind. It's either that or cheering your ears off. Ezt mondom. But I think the real myth here was that someone was listening to the Rodcast. No offense, Bill. Well, that's me. Cheers, Newt. Na, kész van az a küldi. És itt felfedeztük a pályát, jó kis network, következő részben megcsináljuk csak ezeket a küldiket itt. Hey, pal. This one's serious. Family hikers have reported their child missing. We've got everyone combing the grounds, but given the circumstances, the more hands on deck, the better. I'll send through where we saw them last. Ring me as soon as you know something. Reported it to Roddy. He insists it's an ushka. A shape-shifting horse monster. Keep an eye out for one of those. In the meantime, we're looking for a child. You know what they look like. Like a person, but smaller and more stupid. Yeah, that's the one. Na, tehát akkor majd a következőnek félkülítetokat megcsinálgatom, mert azok úgy csak megyünk, és következőre pedig állatvadászat lesz ezen a pályán keményen. Szóval köszönöm szépen a figyelmet, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Majd jövök a következő videóval, és majd a következő grindos videóval is, szóval addig is sziasztok!